Most már csak egy esélyem van. Szóval nemrég bekerültem a villamos MP-be. Ahogyha meghalsz, nem történik semmi. Tényleg, hogy igazából induljunk. Jaj, jó starter! A szerverein a tesztelő csapatba álltam. És elkezdtünk grindolni. Ezután pedig elkezdtünk egy lakóhelyet keresni. És hamar találtunk is egy ruinek portált. Várjál. Egyetlen egy izé kéne. Tésó. Goofy. Itt egy port lesz. Mi? Ez átütött. Védekeztem, azt átütött a pajzs, én nem is tudtam. És ezután már nem történt semmi. Mikor felléptünk, odahívtak a spawnra. És miközben mentünk oda, történt egy kis érdekes dolog. Tímék! Meg lesz az! Nézzük meg, hogy alakul ez. Gyertek! Gyere. Menjünk! Gyere, Tímik. De ezek mit csinálnak? Gyertek ide! Hát ennek sikertem, mert nem volt. De mi szóvést állítottam, de annak bízsám, miért nem kezdődtem a csapát? Jaj, nem őt kéne támadni, hanem az apitoszt. Big bombol. Ami... Jó, ez majd könnyen meg segítek nekik, ha nem tudom. Nagyon pingelek, szóval az. Ezt azért, mert pósnek kell. Gyerünk, kapitán! Beljelentem Star Trek-et amúgy. Azt kikérem 1v1 Remci PvP-n, azt úgy el fogom ott várni PvP-n. Piszinek van nálunk piszinek. Ezek, tök valami gyerekek. Hogy ez gondolok, hogy nem folyamatokat. Ezek nem tudnak játszani.
Igen, elvesztettük, mivel ők kétszer többen voltak, mint mi. Azért gyűltünk össze, mert túl nagy a káosz. Ennek véget kell vetetni. Sajnálom.